segítségével, s megjelent róka képiben. Csak hogy ez nem egy kedves róka volt, hanem egy gonosz róka, s nagy tervet fontorgatott. Megközelítette ez a gonosz róka Tódor bácsinak a fiát, balról jobbra, fordélyosan, s kezében volt egy kötél. Azt a tervet kötögette, hogy megkötözi az én fiam lábát, s úgy fogja elejteni. Próbálkozott, Tódor bácsi fia alig bírt elmenekülni, nem is nagyon sikerült neki, már majdnem meg is kötözte a róka lábát, és ekkor a fiú segítség hívására... Segítség, falu népe! A falu népe úgy megverte a rókát, hogy kikergette keszthelyi. Ütötték, vágták, s a lustalpikok pedig nagyobbat tapsoltak. Jaj, köszönöm szépen, falu népe, elzavartuk ezt a gonosz teremtményt. Na, hogy a fiam megköszönje ezt a segítséget, egy újabb mutatványt talált ki,